Köszönöm szépen. Adjon Isten jó napot, szeretettel és tisztelettel köszöntöm a csányiakat. A Kárpát-Hazában azon helyiségek közé tartozik, ahol még nem voltam. A Csányi dinnyét azt ismertem, és az kiváló minőségű. Most vagyok itt életemben először. Ezt a témát azért választottam, mert időszerű. Időszerű, hiszen nem sokára, október 26-a lesz a 23. szabadságharcnak a évfordulója. Én magam cselekvő részese voltam ennek, ezért bocsássák meg nekem, ma nagyon személyes leszek, amikor beszélek erről az eseményről. De mielőtt szólnék róla, valamit szeretnék az elején tisztázni, mert a Reform Országgyűlés óta, amelyik a 1800-as évek elején ült össze, azóta forradalomnak nevezzük a szabadságharcainkat. Mi nem vagyunk a forradalomnak a népe, a forradalom népe a francia, a forradalom népe az orosz, mi a szabadságharc népe vagyunk. A forradalom és a szabadságharc között ég és föld különbség van, a szó teljes és tiszta értelmében, ebben semmi túlzás nincsen. A forradalom benne van magában a szóban, az fölforgat. Az megszünteti az eredendő, Istentől való rendet, a szabadságharcnak pont ellenkező a szerepe, az pedig a megsértett, megbolygatott isteni rendet állítja helyre. Ilyen szabadságharc volt Veselényé, volt a Körülyé, még török időben, de ilyen volt Bocskai Istváné is, 1660. Bocskai István, erdélyi fejedelem, illetve később a török által meg nem szállt résznek, a felvidéknek is fejedelme lett. Bocskai István Debrecen környékén ütközött meg egy hatalmas nagy Habsburg sereggel. Nem osztrákot mondok, mert az osztrákok épp úgy szenvedtek a Habsburg idők alatt, mint ahogy mi magyarok szenvedtünk. Habsburgoknak nem is az osztrákok voltak a kedvencei, hanem a csehek. Ha valaki Bécsbe jár, akkor nem kell csodálkozni azon, hogy minden második üzletnek a tulajdonos az cseh nevű. Nos, megverte Habsburg sereget, Bocskai István. Ennek okát az adta, hogy fölkelt, igen, kevés maroknyi sereggel egy hatalmas Habsburg sereg ellen, hogy akkoriban Erdélyt is a Habsburgok birtokolták, illetve vitorolták. Bástáról nyilván mindenki hallott, Básta igen kegyetlen ember volt. Abban az időben hajtották végre azt, hogy a protestáns lelkészeket, azokat elhurcoltak innen, gálya rabságot szenvedtek. Ebben az időben történt az, ami egészen páratlan a Kárpát-Hazában, hogy Marosvásárhelyen, mivel Básta hatalmas adókat rótt ki a székelyekre is, és hatalmas adót rótt ki Erdély lakóira, minden más lakójára, Marosvásárhelyen emberthúst ettek. A halottaknak a húsát voltak kénytelenek megenni. Iszonyú volt a helyzet. Iszonyú volt a helyzet, és ilyen körülmények között nem volt más lehetőség, hogy egy bátor ember, Isten igazott a csodálatos ember, Bocskai István fölkelt. Azért tudott győzni a többszörös túlerővel szembe, mert a Habsburg seregben ott voltak a hajduk. A hajdukat alaposan lenézték a Habsburgok, szinte szolganépnek számítottak, ez a fegyverhordó vitéztársaság, és Bocskai ment az ellenséges seregbe, a hajduknak kiváltságos helyzetet ígért, és a hajduk átjöttek, átálltak Bocskai seregébe. Harc nélkül ért el Bécs alá. Sehol nem volt ütközet, Kassa hódolt, Eperjes hódolt, Komárom hódolt, Pozsony hódolt, és ott volt Bécs alatt. Néhány hét alatt a magyar sereg. Két béke szerződés kötődik ehhez a háborúhoz, ehhez a szinte végig diadalmenetes háborúhoz. A második békekötésnél elérte Bocskai István azt, hogy elismerték a protestáns vallást is egyenrangú vallásként, a katolikussal egyenrangú vallásként. Ez óriási
óriási dolog volt az akkori Európában. Óriási dolog volt, mert igen nagy vallási háború dúltak, és Bocskainak az érdeme az, hogy egyenrangúságot tudott kiharcolni a békekötés alkalmával a protestáns egyházaknak is. Nagyon fontos tudnunk azt, hogy utána, nem sokára, Bethlen Gábor, Erdélynek a felejtetett hatalmas fejedelme, nem csak hogy a vallásoknak, a különböző vallási intézményeknek adott egyenrangúságot, hanem a különböző népeknek is. Ez teljesen például Európában. Amit mi itt magyarok viselünk, az a gyűlölködő, másokat megalázó, másokat gyarmatosító, Jézus zászlaja milliókat halomra ölő Európában teljesen példátlan volt. Ennek az alapját tette le Bocskai. Bocskai olyan óriási volt, hogy a rendek, nem csak az erdélyi rendek, hanem a felvidéki rendek is, hiszen egy évig Felvidék is hozzá csatolódott Erdélyhez, az erdélyi fejedelemséghez. Királlyá akarták koronázni, de Bocskai magát érdemtelennek tartotta a királyságra. Annyira nagy volt Bocskai, hogy a török az alatt, az idő alatt, amíg ment ez a diadalvonulat egészen Bécs alá, a török addig nem háborgatta a magyarokat, anélkül, hogy időlegesen békét kötöttek volna, a török nem támadott. Annyira becsülték a törökök Bocskait, hogy koronát is küldtek neki, ők is szerették volna magyar királyként őt látni a trónon. Ez a korona sajnos nincs Magyarországon, egyik bécsi múzeumban található meg. Bocskai után is Rákóczi óriási dolgot művel, hiszen 8 esztendeig a Kárpát-hazában az igazságnak az állama, a szeretetnek az állama valósulhatott általa. Rákóczi nem csak a korának volt a leghatalmasabb alakja, hanem a Rákóczi mindenkornak egyik leghatalmasabb alakja. Ez pedig azért következhetett, mert hihetetlen, teljes, kerek egész volt az ő istenhite. Én kötelező irodalomnak rendelném el Mikes Kelemennek a leveleit, ugyanis Mikes Kelemen, amikor már számüzetésben van Rodostóban Rákóczi, Mikes Kelemen naplót vezet, mert ezek a levelek ezek nem egy valóságos személyhez kerültek el, ezek napló. Elsősorban Rákóczi Ferencről és Mikes Kelementől tudjuk azt, hogy Rákóczi nagy héten kapta meg a behívót a Teremtő Istentől. Nagy héten készülődött a halálra, és nagy pénteken került sor arra, hogy a Jóisten visszakérte az ő tiszta lelkét. Egészen példátlan és páratlan égi kitüntetés kapott Rákóczi. Rákóczit ugyancsak királlyá akarták koronázni, Rákóczi is méltatlannak tartotta magát a magyar királyságra, sőt Rákóczit nem csak mi magyarok akartuk királlyá koronázni, hanem a lengyelek is úgy érezték, hogy méltóbb királyuk nem lehet, mint Rákóczi. Egyik trón se fogadta el Rákóczi. A Rákóczi szabadságharcot, amely 8 esztendeig tartott, a Rákóczi szabadságharcot leverték. Leverték, de a szatmári békében 1711-ben a Habsburgok kénytelenek voltak visszaállítani a magyar történeti alkotmányt, amelynek a hiánya miatt szenvedünk a mai napig. Ebben a fölforgatott, iszonyú sátáni világban. Vissza kellett állítani a nádori tisztséget, amit még első József tett semmisé, vissza kellett állítani a nemességnek a fölkelési kötelességét, a király megsérti az Istentől kapott alaptörvényt, a magyar alkotmány, amit történeti alkotmánynak nevezünk. Nem volt hiába való a Rákóczi szabadsághoz sem. Aztán 48-49 forradalom volt, szabadságharc. Annak ellenére, hogy 48-49-ben
ebben a hatalmas küzdelemben, amit a Habsburgok ellen folytatott a nemzetünk, ebbe belegyűltek már forradalmi elemek, hiszen a Batthyány kormánynak egyik minisztere az nagyon is szabadkőműves volt, és nagyon is mindent megtett annak érdekében, hogy a magyar Szent Korona legfőbb közjogi méltósága az megszűnjék. Ezt sikerült is elérnie Szemerének, hiszen Debrecenben, amikor Debrecenben volt a magyar kormány, akkor a király detronalizálták. A király detronalizásával együtt a magyar Szent Koronának a legfőbb közjogi méltóság is megszűnt. Annak ellenére a 48-49-es szabadságharc is óriási szerepű volt, annak ellenére, hogy ezt a szabadságharcot leverték, szinte egész Európát megrázta ez a magyari küzdelem. Volt nálunk forradalom, az őszirózsás forradalom, 1918-ban, tudjuk a következményét, ennek a következménye volt az az iszonyat, ami Samuelének és Kun Bélának a rémuralma. 1956-ban szabadságharc volt. 1956-ban azért tört ki a szabadságharc, hogy az eredendő rend, ennek a nemzetnek Istentől kapott rendje, az helyreálljon. Nem úgy olvastam, cselekvő részese voltam ennek a szabadságharcnak. A második háború befejezése után a kisgazdag kormány, ez Nagy Ferencnek a kormánya volt, csodákat tett. 3 év alatt fölépült az ország. Fölépült romjaiba az ország, 3 év alatt olyan életszínvonal volt Magyarországon, hogy az akkori világifjúsági találkozóra ideérkező angol meg francia győztes államoknak a fiataljai, azok nem győztek csodálkozni. Annak ellenére csoda történt, hogy akkor se állították vissza a történeti alkotmányt, amikor kisgazdag kormánya volt ennek az országnak. Ennek roppant egyszerű oka volt, szovjet megszállás alatt voltunk, és a szovjetek mindent elkövettek annak érdekében, hogy gyarmati sora legyen ennek a drága nemzetnek. Aztán Rákosi jött, tudjuk azt, nyílt titok, ezt már a történészek is kikutatták, hogy csalással nyerték meg a választást. A kék cédulás csalással nyerték meg a választást, kerültek teljes hatalomra, és a Rákosi rendszer az a Kun Samueli féle rémuralmat zúdította erre a hazára. Én 1955-ben 2 egyetemen fölvételt nyertem. Én buta fejjel nem Szegedre mentem a történelem magyar szakra, mert eredetileg oda akartam menni, hanem Budapestre kértem a fölvételemet, ott is elfogadták, az újságíró szakra. Akkor a bölcsészkaron volt egy külön újságíró szak. Azért választottam ezt az újságíró szakot, mert én akkor verseket írtam, meg novellákat írtam, és úgy gondoltam, hogy az újságíró szakon kapom meg hozzá azt az alaptudást, ami benne volt a mi nagy íróinkban és a mi nagy költőinkben is, hiszen kivétel nélkül mindegyik újságíró is volt. A magyar újságírás a 20. századnak a derekán a világ legnemesebb, legtartalmasabb újságírása volt. Ennek egyszerű oka volt. Mikszáth Kálmántól kezdve Móricz Zsigmondig, a költők közül Ady Endre és Kosztolányi is akkoriban tátszákat írtak. Ez adta okát annak, hogy igen magas szintű volt az újságírás. És úgy gondoltam, botor fejjel, középiskolásként, hogyha Ady Endre újságíró volt, a Kosztolányi újságíró volt, hogyha Mikszáth Kálmán újságíró volt, hogyha Móricz Zsigmond újságíró volt, akkor nekem is újságírónak kell lenni. Hát a Jóisten engem is fölemel valamilyen magas polcra. Akkor még ez a törekvés bennem igen erős volt. Most megbántam, mert az újságíró szakon sok mindent tanultunk,
ami azt jelentette, hogy semmibe nem tudtunk elmélyedni. Kétféle tudás létezik a világon, az egyik az újságíró tudása. Az újságíró az sok mindenről semmit nem tud, a másik fajta tudás az pedig a tudósnak a tudása, a tudós pedig egy dologról tud mindent, de többi dologról semmit nem tud. Mind a kettő csődös tudás. A technokrata civilizáció példája ennek, ez a sátáni, az egész világot, az emberiséget pusztulásba zuhantó technokrata civilizáció. Nos, 1956-ban én újságíró bojtárként lekerültem a Somogyi Néplaphoz. A Somogyi Néplapnál 2 jeles írásom jelent meg, mind a kettőt, amikor letartóztattak és vádat emeltek ellenem, mind a kettőt felhasználták természetesen ellenem. Az egyiknek az volt a címe, hogy Kutya keserű. Ennek az okát az adta, hogy 56 nyarán Barcson ott voltam egy beszámolón, amikor is Losonczy Pálnak, a későbbi köztársasági elnöknek kellett beszámolni, akkor képviselő volt csupán. Most ezen a gyűlésen a barcsi, illetve a Bars környéki parasztok voltak jelen, és igen kemény volt a hangulat. Igen kemény volt a hangulat, ott érezni lehetett már, hogy az emberek túltették magukat a félelmükön, emberek most már nyíltan, tiszta beszéddel szembeszállnak azzal az iszonyattal, ami a Rákosi rendszernek a nemzetet nyomorgató iszonyata volt, főleg a parasságot és az értelmiséget nyomorgató iszonyata volt, de munkások ugyanúgy szenvedtek a Rákosi rendszer alatt. Egy másik alkalommal a kaposvári cukorgyárba mentem, most ez az egyetlen cukorgyár maradt meg nekünk, ennek is az Európai Unió megszabja, hogy mennyi cukrot termelhet, ennyire szabad világ ez. Ha valaki nem tudná, akkor érdemes odafigyelni arra a rabságra, amit szabadságként tálalnak nekünk naponta minden média. A munkások körében ott is egy nagy gyűlés volt, hasonlót tapasztaltam, mint ami a Barcsi nagygyűlésen előkerült. A Barcsi nagygyűlésen is és a kaposvári cukorgyárban is, mind a parasztok, mind a munkások azt követelték, hogy a kormány az mondjon le, ezekkel teljesen lehetetlennek tűnő kívánság volt, és nagyon keményen tényekkel bírálták az akkori kormányt, illetve nem csak a kormányt, hanem a pártot, hiszen a párt irányította a kormányt is teljes egészében. Amikor visszamentünk az egyetemre, különböző helyről, az ország különböző helyéről, mint újságíró bojtároskodók, akkor valamennyien ilyenről vagy hasonlóról tudtunk beszámolni. Nos, újságíró bojtárként Somogy megyében elmentem az egyik cséplőgéphez, akkor még a gabonát nem kombájnok aratták, hanem hagyományosan kaszával arattak az emberek, és cséplőgépen csépelték ki a gabonát. Riportot akartam készíteni, nagyon hangosan ráköszöntem az ott dolgozókra, senki nem köszönt vissza, mert féltek a nadrágos embertől, sőt nem csak féltek a nadrágos embertől, hanem minden nadrágos embert utáltak a szó teljes értelmében. Egy kislány, valamelyik parasztembernek a 10 éves kislánya megszánt engem, hogy a toporogtam egyik lábomról másikra álltam, nem akartam dolgom végezetlenül elmenni onnan. 2-3 szót váltottunk, azért tudtunk csak 2-3 szót váltani, mert ennek a kislánynak az apja oda jött, és akkor a maplát adott a kislánynak, hogy az elterült a földön. Még ugyanazon a nyáron történt az, hogy egy paraszt gazdával akartam riportot készíteni, délidő volt, és hallottam, hogy bent tányérok csörömpöltek, az asszony éppen mosogatta el az edényeket, és beszélgetés volt bent a konyhába. Lópokróc volt a ajtón, és kopogtam én,
ajtó ki volt nyitva, nem szóltak semmit. Mikor harmadszor is kopogtam, akkor elhúztam a lópokrócot, és döbbenet voltam, mivel ott találkoztam. Ott ült egy nagy család, nem néztek rám, maguk elé néztek, a köszönésemet nem viszonyították. Olyan fagyos csönd fogadott, hogy bennem is megfagyott szinte minden. Iszonyú volt élni. Iszonyú volt élni ezeket a heteket, amelyeket ott töltöttem Somogy megyében, a Somogyi Néplap újságíró boltárjaként. És tudtuk azt, hogy valamennyien, nem csak én, hanem a többiek is hasonlót tapasztaltak az ország más részén, tudtuk azt, hogy itt egy szikra kell csupán, és valami óriási dolog fog történni. Akkor még nem gondoltuk azt, hogy szabadságharc lesz ebből, eszünkbe nem jutott, de tudtuk, hogy valami fordulatnak következnie kell. Különösen akkor erősödött be bennünk ez az érzet, amikor megalakult Budapesten az értelmiségiek, meg a Petőfi kör. És a Petőfi körnek egyik szónoka, Déri Tibor, valamelyik alkalommal, ez már október elején volt, valamelyik alkalommal azt mondta, hogy ez a kormány teljesen alkalmatlan arra, hogy az országot irányítsa, mozgalmat kell kezdeményezni, mindent el kell követni annak érdekében, hogy eltakarodjanak. Csönd volt, nagy csönd volt ezen a nagygyűlésen, a Tiszték kaszinóban volt a belvárosban nagygyűlés, rengetegen voltak, kiangosították Dérinek a beszédét, az utca is a környéken tele volt emberekkel, és nagy csönd volt, néma, döbben csend volt, amikor hallottuk Dérinek ezt a kijelentését. Nos, október 21-én elhatározták Debrecenben egyetemisták, elhatározták Szegeden az egyetemisták, és elhatározták Budapesten a Műszaki Egyetemen az egyetemisták, ahol a Petőfi körhöz hasonló egyetemi ifjúsági körök jöttek létre, hogy a lengyelek mellett szolidaritás tüntetést teszünk október 23-án. A lengyeleket ugyanis nem sokkal előtte, akik Poznánnál föllázadtak a szovjet rendszer ellen, nagyon gyilkosan leverték. Október 22-én nálunk a bölcsészkaron is megalakult a március 15-e kör, a Petőfi körnek a mintájára. Az egyetemnek a nagy termébe ott gyűltünk össze, zsúfolásig tele volt a terem, és ott ezen az összejövetelen elhatároztuk, hogy csatlakozunk a szolidaritás tüntetéshez, amit másnapra terveztük a Bem-térre. Ekkor a március 15-e kör megalakításánál engem közfelkiáltással ennek a körnek a vezetőjévé választottak. Rajtam kívül egy tanársegéd, Pozsár Istvánnak hívják, és egy adjunktus lett a vezető, az adjunktus pedig Varga Jánosnak hívják. Mi, akik szerveztük a másnapi tüntetést, mármint a bölcsészkar részéről, mi a következő nap éjszakáján már forradalmi diákbizottsággá alakultunk át. Még azon az éjszakán a műegyetemistákkal együtt megalakítottuk az országos egyetemi forradalmi bizottságot, annak is változatlanul vezetője maradtam. Belülről láttam azt a küzdelmet, ami példátlan és páratlan küzdelem volt még a magyar történelemben is, pedig a magyar történelemben jó néhány példátlan és páratlan esemény történt, küzdelem történt az eredendő rendnek a visszaállításáért. Nos, mi a Petőfi szobornál gyülekeztünk össze a Dunaparton, és nem csak mi egyetemisták voltunk ott, hanem nagyon sokan voltak mások is. Elterjedt a híre ennek a szolidaritás tüntetésnek. Úgy terjedt el a híre, hogy reggel, amikor a Ménesi úti diákszállóból villamossal mentem be az egyetemre, akkor ott asszonyok, fiatal asszonyok a
műegyetemistáknak a 16 pontját osztogatták mindenkinek, és kis kosárka volt mindegyiknek a kezébe, és mindenkinek kokárdát, nemzeti kokárdát tűztek a mellére. Így terjedt el a híre annak, hogy szolidaritás tüntetés lesz, hiszen ezen a röplapon, ahol rajt volt a műegyetemisták 16 pontja, ezen rajt volt a fölhívás is, hogy mikor lesz a nagygyűlés a Bem-téren, és a Bem-tértől a parlament elé vonulunk majd. Most a Petőfi szobornál Sinkovics szavalt a talpra magyart, soha úgy nem borzongatott meg ez a döbbenetes vers, Petőfinek ez a verse, mint akkor, de nem csak engem. Ott a környéken, az erkélyeken ott voltak az emberek, és csoda volt tapasztalni azt, hogy minden erkélyen megjelent a magyar zászló. A velem korúak tudják azt, hogy abban az időben a magyar zászló az egyedül nem loboghatott, és csak a középületeken loboghatott, akkor, amikor ezt pártunk és kormányunk elrendelte, és mellette kellett lenni kötelezően a vörös zászlónak. Akkoriban jó néhány ember azért járt el a nemzetközi meccsekre, akkor még volt fotballcsapatunk, mert a nemzetközi meccseken a magyar zászlót lehetett lobogtatni. A nemzetközi meccseken elhangzott a magyar himnusz, és ott sok tízezren együtt tudtuk énekelni a magyar himnuszt. Nos, itt minden erkélyen ott volt a magyar zászló, nyilván mindenki relikvaként őrizte ezt a csodát, és minden erkélyen majdnem gyertyát gyújtottak. Ott voltak az emberek. Onnan indult el a menet, a múzeum körúton indultunk el, hogy majd a Margitúdon át odaérjünk a Bem-térre. Csuda volt ez a menet. Csuda volt ez a menet, mert abban az iszonyatos korszakban, amikor minden ember arcán rajt volt a félelem, minden napon rajt volt a félelem, ebben az iszonyatos korszakban ez a menet, amely főleg fiatalokból állt, és nem csak egyetemista fiatalokból, ez a menet boldog volt. Ha dokumentumfilmet látnak 56-ról, akkor figyeljenek oda, hogy mekkora boldogság sugárzott ott végig. Egymásba karolva mentünk, énekeltünk, 48-49-es szabadságharcos énekeket fújtunk, keményen, tisztességesen, teletorokkal, és azt kiabáltuk, hogy aki magyar velünk tart. Azt kiabáltuk, hogy Nagy Imrét a kormányba, azt kiabáltuk, hogy demokráciát. Ekkor még más jelszó nem került elő. Emlékszem rá, hogy mentünk végig a múzeum körúton, aztán később a nagykörútnak bizonyos részén, szinte mindenütt ott voltak az ablakokban az emberek, ahol erkély volt, ott voltak az erkélyeken, az ablakokban gyertyát gyújtottak, mint a zarándok menet ment volna végig Budapesten. Óriási ünnep volt, óriási ünnep. A boldogságnak az ünnepe, a szabadság érzetének a hatalmas ünnepe volt. Ahogy a nyugati pályaudvarnál fordultunk át a Nagykörútra, Kodály Zoltán ott lakott valahol, valamelyik házban, nem tudom pontosan, ő is ott volt az erkélyen, és Kodály Zoltán is magyar zászlóval biztatott bennünket. Megálltunk a Margit híd előtt, mert baloldal ott volt akkor a belügyminisztériumnak az épülete, ahol nem tették el zászlót, mert egy idő után az is jelszóként hangzott el tőlünk, hogy tegyék ki a zászlót. Oda nem tették a zászlót, mert vagy 10 percig ott álltunk, és vártuk, hogy hátra kiteszik a zászlót. Erről tudnunk kell, hogy az akkori belügyminiszter, Piros, az hol megtiltotta, hol megengedte a felvonulást, ezt a szolidaritás tüntetést, de mi ezzel nem törődtünk, hogy éppen engedi vagy nem engedi, mert ezt a hatalmas vonulatot, ezt már nem lehetett föltartóztatni. Nem tették a zászlót, mentünk tovább. A Bem-téren már óriási tömeg várt bennünket. Bem-tér jó nagy tér, de alkalmatlan volt arra, ezt a sok ember ezt befogadja. A Bem-térre vezető utcák is tele voltak emberekkel. Ott Veres Péter beszélt, amikor éppen odaértünk. A műegyetemisták azok a rakparton, a budai rakpart mellett vonultak végig, érkeztek oda a Bem-térre, hatalmas nagy tömeggel együtt. Nos,
amikor Veres Péter elkezdett beszélni, azzal kezdte, hogy kedves elvtársak, óriási fügy, és Veres Péter utána azt mondta, hogy kedves barátaim, kedves polgártársak. Akkor megtapsoltuk Péter bátyánkat. Nos, ott alakult ezen a nagygyűlésen, a Bentéren a szabadságharcnak a zászlaja. Ugyanis a Bentéren, a Bent szobor mögött, ott egy klasszicista épület volt, abban akkor honvédok voltak, az laktanyaként szolgálta. Honvédok is kint voltak mind az erkélyen, illetve ott voltak az ablakokban, és egyik honvéd az egy zászlót hozott ki, a magyar zászlót hozta ki az erkélyre, és a pajtása, aki mellett állt, bicskával körbevágta a rákosista emblémát, ami nem számított magyar címernek természetesen. Egy másik bajtársa az pedig meggyújtotta, és úgy szállt alá a rákosista embléma. De nem csak a pernye szállt alá, hanem a ötágú csillagok is kopogtak ott az aszfalton, mert a kiskatonák a sapkájukból, akkor a sapkarús, ötágú csillag volt, a sapkájukról vették le ötágú csillagokat és szórták le oda. Csuda volt onnan tovább vonulni, mert hiszen az volt a szándékunk, hogy a parlament elé menjünk, az volt a szándékunk, hogy ott is követeljük Nagy Imrét a kormányba. Amikor mentünk át a hídon a parlament elé, akkor ott mellettünk föltűntek olyan autók, amelyeken hangszóró volt. Ezek a Magyar Írószövetségnek az autói voltak, ezt később tudtuk meg, és ezek a hangszórók azt kiabálták, amit aztán mi átvettük valahányan, hogy ruszkik haza. Akkor hangzott el először az a jelszó, hogy ruszkik haza. Beleremegett Budapest. Beleremegett, hiszen jó néhány százezren mentek a parlament elé. A parlament elé ugyanaz történt, mint ami a Bentéren, nem fértünk a Kossuth térre el. Hát a Kossuth térre vezető utcák is tele voltak emberekkel. Ránk sötétedett, és újságokat gyújtottunk meg, azok voltak a fáklyák. Égett ott a Népszava, meg a Népszabadság, most itt égni kéne neki, szinte minden médiának. Azzal világítottunk, és vártuk, hogy Nagy Imre megjelenjék. Először ott is Sinkovics jött ki az erkélyre, szavalt nekünk, aztán nagy sokára megjelent Nagy Imre is az erkélyen. Hasonlóképpen kezdte a beszédét, mint ahogy Veres Péter próbálta kezdeni Bentéren, hogy kedves elvtársak, fügy. Ő visszament, és amikor legközelebb kijött, akkor már azt mondta, hogy polgártársak, kedves polgártársak, drága magyar testvéreim, semmit mondó volt a beszéde. Semmit mondó volt a beszéde, kifütyültük, aztán eltűnt, de vártuk, hogy kisvártatva majd visszajön, és akkor valami érdemit mond. De hát azóta rájöhetett az ember, hogy a politikusok semmi érdemit nem mondanak. A politikusok tisztelet egy-két kivételnek, állandóan folyamatosan hazudnak és mellé beszélnek. Nos, nem jött ki Nagy Imre, ellenben megjelent két teherautó. A teherautón fiatalok voltak, a fiatalok magyar zászlóval érkeztek oda térre, és azt kiabálták, hogy magyarok a rádióhoz, gyilkol az ápó. Nos, akkor megindult ez a hatalmas folyam a rádióhoz, a Ródi Sándor utcai bejárathoz. Közben jött a hír, mert jöttek emberek velünk szembe, hogy azért gyilkoltak meg egy egyetemista kislányt, a rádiót védő AVH-sok, mert be akartak menni az egyetemisták a rádióba, hogy az ő 16 pontjukat beolvassák, hogy közhíré tegyék, hogy az ország lakossága tudjon arról. Ő volt az első halott. Mikor odaértünk a rádióhoz, akkor a rádió előtt egy páncélos állt. Mielőtt még odaértünk volna, magyar katonákkal találkoztunk, honvédekkel találkoztunk, osztogatták a puskákat. Fegyvereket kaptak azok az emberek, akik törekedtek a rádió felé,
de ezeknek a katonáknak nem volt éles töltényük, ezeket a katonákat azért rendelték a rádió körzetébe, hogy megvédjék a rádiót az ellenforradalmárok a csőcseléktől, hiszen Gerő Ernő ellenforradalmároknak, csőcseléknek titulált bennünket. Nem volt éles lőszere a páncélosnak se, amit ugyancsak azért rendeltek ki, hogy védje meg a rádiót. Ellenben éles lőszerük volt az AVH-soknak, akik védték a magyar rádiót és lőttek. Amikor mi odaérkeztünk, akkor már számos halott volt. Emlékszem rá, nem lehet elfelejteni, hogy egy vasutas egyenruhás ember, az közvetlen a páncélos mögött hasal, szegény nagyon be volt tojva a szó legtesebb értelmében, és úgy betojva is azt kiabálta, hogy nincs majd rég. Amikor sikerült elhúznunk onnan, azért hasalt le, mert hát lőttek és a ablakokból az AVH-sok, és a páncélos valamennyi védelmet nyújtott neki. Tényleg betojt ez a vasutas. Akkor még nem tudott visszalőni az a társaság, aki ott volt már a rádiónál. Egy-két Flóber puska, ilyen verebet riasztó Flóber puska az előkerült, de hát a géppisztollyal szembe, meg a gépfegyverrel szembe nem bizonyult hatékonynak. Évfél körül lehetett, amikor megjelentek a lámpagyárból a lámpagyári munkások. A múzeum körút mellett álltak meg a teherautók, és ezek a teherautók, ezek éles lőszert hoztak, évfél körül kezdődött el a rádiónak a ostroma. Körülbelül úgy hajnaltájt vették be a rádiót, amit hangsúllyal el kell mondanom, egyetlen egy AVH-st nem vertek agyon, egyetlen egy AVH-st, amikor már elfoglalták a rádiót és elfogták az AVH-sokat, ott nem lőttek agyon. Az AVH-sokat levitték a rádió pincéjébe, a szabadságharcosok, azzal a szándékkal, hogy ha majd helyreáll a rend, a rendszer megdöntése után, az iszonyatos rendszer megdöntése után, akkor a bíróság előtt feleljenek a tetteikért. Amikor én visszamentem társaimmal együtt az egyetemre, azzal a szándékkal mentem vissza, hogy megírom a történetet, megírom ennek a tüntetésnek az eseményeit. Nekünk volt akkor egy gyakorló lapunk, amit az Athéneum nyomdába nyomtak, Toll volt a címe, neve ennek a lapnak, és teszünk arra, hogy éjszaka a munkások kinyomják ezt a lapot a tudósítással együtt. Nos, amikor mentem a társaimmal együtt vissza a Pesti Barnamás utcába, akkor a Kiskörúton már megjelentek a szovjet kétéltőek, ezek még nem páncélosok voltak, kétéltőek, Székesfehérvárról rendelték föl őket. Ez évféltájban lehetett, 23-áról 24-ére virradó évféltájban lehetett. Nem avatkoztak bele a harcba. Megírtam a cikket, és az a hír terjengett, akkor már kezdett pittyvalani, hogy a szovjetek, a szovjet páncélosok, azok ott vannak a Váci utcában is, hiszen a Pesti Barnamás utca a Váci utcába torkolott, és a szovjet páncélosokból kiszállnak a legények, a legénység, házkutatást rendeznek, és már jó néhány ember megöltek. Akkor már készen volt az írásom, nagyon féltem. Nagyon féltem, de annyira féltem, hogy megettem a írásomat. Nem jöttek ki a páncélosból a szovjet legénység, nem mertek kijönni, hatalmasan féltek, iszonyúan féltek, de ott dübörögtek előttünk a nagyon korszerű szovjet páncélosok, és ott éreztem meg, nem csak én, ott az egyetem ablakában, hogy milyen természete van a zsarnokságnak. Azok a páncélosok ugyanis az én érzetemben nem csak lent, kint, előttünk dübörögtek, hanem a páncélosok bennünk dübörögtek. Akkor ott az ablakban egyetemistaként én úgy éreztem, hogy férfivé értem. Valamikor természetes volt, hogy egy legény, ha betöltötte a 18. életévét, akkor legényé avatták.
Ez a férfikornak a küszöbe volt. Én ott éreztem, hogy férfivé értem, ott az ablakban, amikor ezt az iszonyatot tapasztaltam. Most ott az ablakban néma fogadalmat tettem, nem csak én, a társaim közül jó néhányan. Ennek a fogadalomnak az volt a tartalma, hogy amíg élek, amíg lélegzem, addig én szabadságharcos leszek. Lehet ezt úgy venni, hogy romantikus fogadalomtétel volt, egy ifjú embernek a romantikus fogadalomtétel, amikor megérzi, hogy milyen természetű a zsarnokság, de több volt ez, mint romantikus fogadalomtétel, hiszen azóta a Jóisten úgy igazította a sorsomat, úgy ad nekem egészséget, hogy azóta folyamatosan szabadságharcos vagyok. Az egész életemet arra szentelem, hogy ez a nemzet fölemelkedjen a rabszolgaságból, mert változatlanul rabszolgák vagyunk, a szónak teljes, nem képletes értelmében. A nagy tőke rabszolgái. Kiszolgáltatottak. A szabadságharcot nem csak úgy lehet vívni, hogy az ember fegyverrel küzd az ellen, aki rabszolgává tesz bennünket. Szabadságharcot másféle módon is lehet vívni. Szabadságharcot másféle módon úgy lehet vívni, az ember rendezi magát, az ember ismeretet szerez arról, hogy mi magyarnak lenni, az ember ismeretet szerez arról, hogy mi ennek a drága népnek a küldetése, Isten által kijelölt küldetése, és mindent elkövet annak érdekében, elsősorban a szűkebb környezetében, a családban, aztán a tágabb környezetében, kisebb-nagyobb közösségekben az emberek tudatára ébredjenek a küldetésnek, a nemzet küldetésének. A magyar nemzet küldetése példátlan. A magyar nemzetnek itt európai környezetünkben, a magyar nemzet küldetése az, hogy a Káinátbeli, Romulus Rémuszi, gyűlölködő, gyilkolódó, másokat megalázó, másokat gyarmatosító, másokat Jézus zászlaja alatt halomra ülő Európába a szeretet állama valósul. Csak a szeretet ad szabadságot. A gyűlölet rabságot kell. A gyűlölet rabbá tesz másokat, a gyűlölet rabbá teszi azt is, aki gyűlölködik. Egyetlen szabadság van a világon, ezt a közénk született Isten Jézus tette nyilvánvalóvá számunkra, a szeretet. Ami mindennapos áldozat és lemondás, a hozzátartozóinkért mindennapos áldozat és lemondása kell a hazáért. Akkor is, ha ennek az ember semmiféle értelmét nem látja, egy pokolba zuhanó sátáni világ. Aki egy csöppet ismeri az élettörténetemet, az tudja, hogy sikerült ezt valósítani. Azóta fáradhatatlan szabadságharcosnak érzem magamat, túl a 80. éven is járom a Kárpáthoz át, és teszem a dolgomat, amit az Isten rendelt nekem szolgálatul. Hű vagyok a fogadalmamhoz. Visszatérve az eseményekhez, 24-ére Véradón már fegyveres csoportok harcoltak. Akkor alakult meg az Országos Egyetemi Forradalmi Diákbizottság, aminek ugyancsak vezetője voltam. Akkor már harcok folytak Kormény téren, akkor már harcok folytak Pest-Lőrincen, harcok folytak Angyalföldön, harcok folytak Csepelen, harcok folytak Szénatérnél, Budapest különböző területein, és kaptuk a híreket, hogy az ország különböző városaiban is, sőt nem csak városokban, kisebb településeken is, ilyen-olyan módon az emberek, a magyar emberek birtokba vették a községházát, a magyar emberek megalkották a munkástanácsokat, a forradalmi tanácsokat. A változás az 25-én történt, a véres csütörtökön. Felejthetetlen volt. Felejthetetlen volt. A véres csütörtökön már Nagy Imre a kormány élén
a véres csütörtökön korán reggel a rádió közzétette azt, hogy néhány ellenforradalmi csoport még hadszol szembeáll a szovjetekkel, de a néhány ellenforradalmi csoportnak az elszigetelése folyamatban van. Felszólította a Nagy Imre kormány az ország lakosságát, mindenekelőtt Budapest lakosságát, hogy ki menjen a munkahelyére, nyissanak ki az üzletek, és az iskolák is kezdjék el a tanítást. Nos, ezt a reggelt én nem tudom elfelejteni. Nem tudom elfelejteni, mert kenyeret vittünk a Rákóczi úti diákszállóba, lánydiákszállóba, ugyanis a lányok nem mertek kimozdulni, mert ott azon a környéken is harcok voltak, illetve azon a környéken is lőttek a szovjet páncélosok. Lőttek, vaktálva mindenhol lőtt, és iszonyan tértek. Nos, azon a csütörtökön az történt, hogy a Nagy Imre fölhívásában, a kormány fölhívásában az is szerepelt, hogy miközben törekszik mindenki a munkahelyére vagy üzletekbe, ne csoportosuljon. Mert ha egy tucatnál több ember valahol összegyűlik, akkor a szovjet páncélosok lőni fognak. Mi a Kossuth-Lajos utcán mentünk néhányan, vittük a zsákkenyeret a lánydiák otthonba, amikor láttunk egy kiégett, kifüstölt szovjet páncélautót. 5 szovjet katona volt benne, mindegyik holtan, és a szovjet katonáknak a mellébe volt szúrva egy nagy késsel a Sztálin kép. Amikor közeledtünk az Asztória felé, akkor láttuk, hogy néhány ember a sinekről, a villamos sinekről el akar vonszolni egy fekvőt. Nem tudtuk, hogy élő vagy halott, sebesült. Természetesen mi is odaszaladtunk, és amikor odaszaladtunk, a szovjet páncélosok, akik a múzeum előtt álltak, akik a Adi mozi előtt álltak, akik az Uránia mozi előtt álltak, akik az Asztória előtt álltak, a szovjet páncélosok ösztűzet zúdítottak. Itt vagyok, élek. Annak köszönhető, hogy élve maradtam, hogy valaki akkor ott lerántott engem. A valaki nem a bajtársam volt, a valaki az őrangyal volt. A mai emberek legtöbb esetben még a vasárnapi vallásos ember is úgy van vele, hogy hiszem is, meg nem is. Pedig létezik az őrangyal. Ez a drága nemzet, a magyar nemzet, ezt tudta, mert tapasztalta, hogy minden csecsemő gyerek megérzi a orrangyalnak a jövetelét. Ugyanis azt tartották fölmenőink, hogy a csecsemő gyerek, ha éjszaka álmába gügyörészik, még nem tud szavakat formálni, és mosolyog, akkor az őrangyalával beszél. Akkor telepedik mellé, vagy velé, ha úgy tetszik, az őrangyal. Göcsejben, ezen a hagyomány tisztelőhelyen, Zala megyének a északnyugati részén, a velemkorú férfiak még mindig jobb oldalon helyet hagynak maguk mellett az őrangyalnak. Lerántott. Amikor az ember életveszélybe van, akkor az életveszélynek minden moccanása belé rögződik, megmarad benne. Lerántott. Egy villanás idő alatt az ember képtelen gondolkozni, képtelen döntés hozni, hogy most én hogy fogok cselekedni. Mellő. Most nem csak engem rántottak le, a társaimat is. 3-an voltunk, és odakúztunk a Rákóczi úti diákszálló kapujához, de is tudtunk oda menni, kenyeret nem tudtuk magunkkal venni, mert ahhoz nem volt bátorságunk, hogy elmenjünk érte az ösztűzbe. Amikor csitult a tüzelés, amikor
majdnem teljesen elhallgatott már a fegyverropogás, csak messziről hallottuk a fegyvereknek a zaját, akkor kimerészkedtünk. Tel volt a Rákóczi út és a múzeum körút halottakkal. Ott a diákszálló előtt, akkor volt egy telefonfülke. A telefonfülkébe két fiatal menekült be, egy fiatal pár, és hátrafelé kibuktak a fülkéből, és ömlött a szájukból a vér. Szabályszerűen derékba perforálta végig őket a sortiszt. Mellettük ott volt egy öregember, aki egy iskoláskorú gyereknek a kezét szorongatta, nyilván öreg apa, aki iskolába akarta kísérni az unokáját. Alig tudtuk szétszedni a halálba összecsontosodott kezeket. Akkor már a házakból jöttek le az emberek, akkor már egy-két halottra rákerült a piros-fehér-zöld zászló, akkor már ott voltak a gyertyák a halottak mellett, és imádkoztak az emberek, akkor még tudtak imádkozni az emberek. De ami akkor történt, de semmiben nem lehet magyarázni. Soha nem tartottam magamat bátornak. Nem is bátorság kellett ahhoz, hogy társaimmal együtt oda menjünk az Asztória előtt lévő szovjet páncéloshoz. Mert oda mentünk. Ilyenkor az emberben minden biztosíték kicsapódik. Nem te cselekszel, valaki benned cselekszik. Az nem te vagy. Oda mentünk, és a páncéloson dübörögtünk. Nem sokára előkerült két-három szovjet katona a páncélosból, velünk korú fiatal, sápadtak volt. Nem kellett tolmács. Nem kellett tolmács, mert akkor egyetemen kötelező nyelv volt az orosz. Mutattuk nekik, hogy mit csináltak. Fegyvertelen emberek sokasága hevert a földön, holtan vagy sebesült. Sírtak. Sírtak. Nem sokára egy nagy gyűrű vett körbe bennünket, nem sokára a szovjet páncélosra rákerült a magyar zászló, a szabadságharcnak a zászlaja, nem Lukasány az a zászló, ott azon a helyen Jézus volt. És oda került a Kossuth címe. Akkor már az egyik grafikus, Molnár Tibor színésznek a felesége elkészítette a Szabadságharc címerét, a latin nevű nyomdával kinyomták. És ezzel a páncélossal elindultunk a parlament felé. Sokan jöttek mellettünk, mögöttünk. Ennek a szabadságharcnak nem volt vezetője. Nem volt vezetője. Nagy Imre nem volt a szabadságharc vezetője. Nagy Imre október 28-án még bennünket ellenforradalmának nevezett, Maléter, a Nagy Imre minisztériumnak a tagja, elrendette, hogy lőjék a kormányközi szabadságharcosokat. Ennek a szabadságharcnak nem volt vezetője a kormányköz parancsnoka, nem volt vezetője Szénatér parancsnoka, vagy az angyalföldiek, vagy a pestlőrinciek parancsnoka. Ennek a szabadságharcnak nem volt vezetője. Ennek a szabadságharcnak a vezetője, akármilyen furcsán hangzik, maga a Teremtő Isten volt. Tény.
A történészek ilyet nem írnak le, de legtöbb történésznek még mindig így gúzsba van kötve a keze. Történészek ilyet nem írnak le, mert ez irracionális, ez misztikus. Pedig az ember életének a lényege irracionális és misztikus. Magyarázhatatlan isteni csoda. Ugyanis amikor a páncélossal, amelyik átállt hozzánk, odaértünk a nyugati pályaudvarhoz, akkor ott még 2 páncélos csatlakozott hozzánk, a műegyetemről is elindultak. Nem volt bunkofonunk, nem tudtuk megbeszélni egymással, hogy ott találkozunk. Ebben a szabadságharcban számos ilyen esemény történt. Ha nincs alkalmas vezető, akkor se vezető nélküli a nemzet, ha a szabadságért kell föl. A Kossuth téren nagyon sokan összegyűltünk, fegyvertelenek. A szovjet páncélosok egy fél tucatnyian lehettek, akik átálltak hozzánk, azok velünk szembe álltak. A műegyetemnek egyik tanára, a műegyetemnek rektora 2 diákkal megindult a parlament lépcsőjén, hogy átadja a Nagy Imre kormánynak a tiltakozást, az írásbeli tiltakozást. Talán a 3. lépcsőfokon lehettek, amikor ösztüzet kaptunk. Nem a szovjetek lőttek. AVH-sok. Történészeink a mai napig úgy próbálják beállítani ezt, hogy nem tudjuk, hogy kik lőttek. Pontosan lehet tudni, hogy kik lőttek. Ott voltak. Az akkori Földművelésügyi Minisztériumból, az akkori Munkásmozgalmi Intézetből, ma az a Nemzeti Múzeum, lőttek az Akadémiai utcai pártszékházból, ahol Szerov, a szovjet titkosszolgálat vezére irányította a tüzet. Történészeink azt írják, hogy 80 halott volt. 80 fegyvertelen halott a Kossuth téren. Ennek a 10-szerese is lehetett. Hogy nem lőttek mindenkit halomra, annak köszönhető, hogy azok a szovjet páncélosok, akik átálltak hozzánk, azok a szovjet páncélosok visszalőttek. Tehát viszonozták a tüzet. Nem minket lőttek. Visszalőttek. Órák teltek el, még mindig szedtük össze a halottakat, meg a sebesülteket, tettük rá a teherkocsikra, akik odaérkeztek. Néhány mentőautó is jött. Utána elszabadult a pokol. Nem sok időt tellett el, még mindig halottakat tettük az autóra. Amikor jöttek a csepeli munkások, a Vörös Csepel, jöttek az angyalföldi munkások, igen nagy menet. Akkor már azok a szovjet páncélosok, akik átálltak hozzánk, azok onnan elmentek, helyükbe velünk ellenséges szovjet páncélosok kerültek. Felejthetetlen, ahogy mentek el a munkások, a páncélosok előtt, öklüket rázva, ruszkik haza. Akkor még volt Budapest. Akkor még volt nemzet.
annak a nemzetnek a tagjai a két háború között nevelődtek és növekedtek. A két háború között, amikor még Sajó Sándor, kiváló költőnk azt írhatta, hogy magyarnak lenni büszke gyönyörűség. Akkor, amikor a Jóisten olyan vezért rendelt nekünk, akit Vitéz Nagybányai Horthy Miklósnak hívtak, olyan vezért, aki nem volt baloldali, nem volt jobboldali, még csak konzervatív se volt, aki keresztény volt, férfi és magyar. Az iszonyú csonkítás után megtartotta a nemzetet. Kettős vasmarok szorítása. Idegen tőke nélkül. A trianoni békegyalázat után a csonkult hazának a lakossága 7,6 millió, vagy 8 millió. 1938-ban még nincs első és második bécsi döntés. Még nem csatolnak vissza magyar lakta területeket a belső hazához. Az ország lakossága 10 millió. Csak az a nemzet tud szaporodni, amelynek hite van. Csak az a nemzet tud szaporodni, amelynek minden tagja érzi és éli, kivéve néhány áruló bitangot, hogy magyarnak lenni büszke gyönyörűség. Hol van ez a hit? Hol van ez a tudat? Elszabadult a pokol, mert attól kezdve, ha a utcán elkaptak egy AVH-st, az lehetett zöld AVH-s, hiszen a határőrök zöld AVH-sok voltak. A kék AVH-zat Rákosi Mátyásnak a terrorcsapata volt, meglincselték. Ott mondom, hangsúlyom, hogy szabadságharcos soha senkit nem lincselt meg. A fölbőszült tömeg. A stadion hangulatú tömeg. Az olyan hangulatú, mint amilyen az elvadult fotballszurkol. Az nincsen. Körülbelül 1 tucat AVH-s lincseltek meg. Elszabadult a pokol. A szabadságharcot véresen leverték. Vérbe folytatták. Nagy Imre kormány fokozatosan, Nagy Imrével az élén, az követte az eseményeket. Nagy Imre döntött. Az ő döntése jeles döntés volt, hatalmas emberi cselekvés. Döntetett volna úgy, ahogy Kádár János döntött. Nagy Imre kormánynak egyik tagja. Lehetett volna árul. Akkor úgy érezte, hogy nincs visszaút. Akkor már megalakultak a pártok, szociáldemokrata párt, a kisgazdapárt, ifjúságpártja, és még számos más párt. Akkor már koalíciós kormány volt a parlamentben, amikor Nagy Imre elhatározta, hogy kitart. Fölkelt nép mellett, ugyan vezetője nem tud lenni, mert nem lehetett a vezetője, de kitart mellett. Szovjetek nagyon féltek. Korvényközi történet, hogy amikor a szovjet tábornok új páncélosokat
rendel a Korvin közhöz, hogy lőjék szőt, ezt a szabadságharcos központot. Egyik parancsnok azt mondta, hogy itt lőjetek fejbe. De én oda nem megyek. A pesti srácok keltek föl. 10 éves gyerekek. A Korvin közék többsége 10 éves gyerek. A Korvin közben egyetlen egy gépágyú volt. Egyetlen egy páncéltörő gépágyú. A fegyverük a Molotov koktél. A szovjetek féltek. A szovjet vezetés megingott, ezt utólag lehet tudni. Nem is annyira attól ingott meg, hogy óriási volt a veszteségük. Inkább attól ingott meg, hogy átálltak a szovjet katonák a szabadságharc mellé. Azok a szovjet katonák november 4-e után is a Guger-hegyen még harcoltak mellett. A szovjet vezetés egy fél napig valóban úgy gondolta, hogy mielőtt nagyobb lenne a kudarc, ki kell üríteni Budapestet, mielőtt nagyobb lenne a kudarc, föl kell adni Magyarország. Egy fél nap. A Nagy Imre kormány, maga Nagy Imre is hitt a szovjet ígéretnek. Hiszen valóban november 3-án már nem volt szovjet katona a fővárosban, később tudtuk meg, hogy 30 kilométerre a fővárostól megálltak a kivonó szovjet páncélosok és páncélautók. November 3-án nem tudom már milyen nap volt. Gyalog mentem haza, nem volt semmiféle közlekedés az egyetemről a Ménesi úti diákszállóban. Olyan volt az érzetem, mint régen húsvéton, vagy pünköskor, amikor még voltak ünnepek. Csönd volt, mert fegyver nem ropogott. Ebben a csöndben ott volt az a nesz, amit a munkások tettek, mert állították helyre a villamosvezetékeket, mint az emberek tettek, mert takarították el a romokat, a romok elől vették elő a halottakat. Csönd volt. Rikkancsok szaladgáltak utcán, számos lap megjelent akkora már, csönd volt. Gyönyörű csönd. Én 2 hétig alig aludtam. Amikor aludtam, akkor egy székbe, ott az egyetemen, vagy egy heverőn, ugyancsak ott az egyetemen 1-2 órát, éjjel-nappal tettük mi is a dolgot. Fáradt voltam, de boldog. Amikor a Ménesi úti diákszállóba értem, akkor belezuhantam az ágyba. És reggel, még csak hajnalodott. Arra ébredtem föl, hogy mozog az ágy. Bekapcsoltam a rádiót, a Nagy Imre szózata hangzott. A kormánya helyén. A szovjetek hiszegően megtámadtak bennük. Iszonyú volt. Akkor már nem csak a Csehszlovákiából, Romániából, hanem Szovjetunióból ide rendelt hatalmas mennyiségű páncélos. Foglalt el Budapestet, és lőttek.
ellenállás még néhány napig tartott. Már teljesen reménytelen. Kádár Tatabányán. Akkor, amikor még a Nagy Imre kormánynak a tagja, a tatabányai munkások előtt hangfelvétel megmaradt, beszédében azt mondta, hogy amíg élek, mindent megteszek azért, hogy a szovjet húsos fazék mellett fölnőtt kommunisták többet ne kerüljenek hatalomra. És már tudjuk, Kárpátalján az ellenkormánynak a tagja lett. Ennek a nemzetnek egyik leggyalázatosabb árulója. Aki vérengzett a Rákosi rendszerben is, hiszen az ő lelkén szárad az ő harcostársának a kivégzése. Nem egy harcostársának a kivégzése. Az a vérengzés, amit a szabadságharc leverése után tett, az példátlan. Az 1848-49-es szabadságharc után a véreskezű hajnam 101 néhány ember végeztetett ki, nem tudjuk egészen pontosan hány. Kádár János közel 400 bíróság által elítélt embert végeztetett ki, de sokkal többet kivégeztek az internáló táborokban is a börtönök. Hiszen ítélet nélkül verték agyon őket. Iszonyú volt a megtorlás. Példátlan és páratlan megtorlás. A megtorlók egyike Viszkó Béla még mindig ott ülhet a Rózsadombi villájában, és még mindig ellenforradalomnak mondhatja a magyar médiában az 1956-os szabadságharc. A megtorlás kegyetlenségéhez tartozik, hogy egy pesti srác, Mansven Péter, aki kiskorú volt, halálra ítélt. Fegyveresen harcolt. Az ítéletet nem hajtották végre a szemforgató Kádár rendszerbe, azért mert nem töltötte be még a 18 esztendőt. El tudják képzelni, hogy egy 10 éves gyerek mit áll ki hosszú hónapokon keresztül halálos ítélet tudatában a börtönben. Nem volt egyedüli. Én is elfogtak, én is börtönbe kerültem, nem annyira az 56-os szabadságharc eseményem miatt, mindikán azért, mert a szabadságharc leverése után egy illegális mozgalomnak a tagja voltam, a Demokratikus Ellenállási Frontnak. Újságot adtunk ki, az október 23-a című újságot,
amely újság szervezte a sztrájkokat, amely újság készítette elő a nemzetet arra, hogy újra föl kell kelni. Mindössze 3 évet kaptam. Ezt annak köszönhetem, hogy egy nagy csapatba kerültem, ennek a mozgalomnak a nagy csapatába, és a csapatrendű voltam. A 3 évből 1 évet ítélet nélkül magánszárkába kellett eltölteni. Az ember időnként szeret egyedül lenni. Jó. Különösen akkor, amikor ilyen pokoli sátányi zajban a világban. Önként. Egy fiatal embernek egy esztendeig magánzárkában lenni, az a poklok pokla. A börtönorvos szerint annak köszönhetem azt, hogy épp elmével meguntam, hogy akkor tudtam verseket írni, novellákat írni, sőt a börtönben elkezdtem egy drámát írni. Félreértés ne essék, hogy kaptam papírt, ceruzát. Sétálni sem mehettem egy idő után, könyvet se kaptam. Egyik smasszer megszánt engem, és adott nekem egy könyvet, és elmondta, melyik napon van ő szolgálatban, akkor olvashatom. Ez Móricz Zsigmond Gyalogolni jó című könyve volt, amit legalább 50-szer elolvastam. És közben verseket írtam, egyet hadd mondok el itt önöknek, úgy megjegyeztem. Tudán, ma bódult este andalok, karon fogják egymást az illatok. Ölelkeznek a lomba gesztenyék, hajukban rózsaszínű gyertyaik. A fáradt ember kápán lődörök, és vigyorognak a tompa börtön. Most már elképzelhetetlen számomra is, hogy a szónapokon keresztül én nem léptem ki a folyosóra. Reggel beadtak egy lavórvizet, abba meg kellett mosdani, aztán a lavórvízzel föl kellett mosni az árkát, az még úgy jó esett. Aztán a nap úgy telt el, hogy az ember föl alá sétálhat. Vagy leülhetett a plicsre. Lefeküdni nem lehetett. A fekvéshez orvosi engedély kell. Nappal félhomály volt. A főutcai börtönbe magasan van a börtönablak, és előtte még egy vádog volt. Éjszaka telepén. Zárka fölött ott volt egy búra, amelyik több mint 100-as égérnek a fényét odaverte az ember. Vigyázva kellett aludni, ami azt jelentette, hogy alvás közben nem volt szabad fölhúzni az embernek a térdét, nem volt szabad a kezét eldugni a takaróval. Nehogy véletlen valaki öngyilkos legyen, mielőtt ítéletre kerül sor, nehogy véletlen valaki úgy távozzon el lelkével ebből a világból, hogy nem mondta el azt, aminek birtokában.
Jóisten olyan adottsággal áldott meg, hogy amikor azt a drámát írtam, már a harmadik felvonásnak tartottam, amikor vissza tudtam lapozni képzeletbe az első felvonásba, és ott párbeszédeket finomítottam. Félreértés ne essék, ebbe is bele lehet őrülni. A magánzárkány semmilyen kapcsolaton nem volt a hozzátartozókkal, semmi. Egy 20 éves fiatal, elzárva mindentől és mindenkit. A smasszerek nem állhattak velünk szóba. Beszédet nem hallottam hónapokon keresztül. Jóisten hatalmasságát abban is megtapasztaltam, hogy mikor valóságos cselekvés nem volt, akkor az állam megváltozott. De a mostani ember az csak legyél. Pedig az álom az szoros, szerves része az emberének. Éjszaka álmomban beleszerettem az egyik évfolyam társamba. Nem voltam beleszerelmes, mikor még kint voltam, amikor együtt jártunk az egyetemre, akkor se szerelmesedtem bele, amikor bujkáltam már november 4-e után is, a padlásokon adtak szállást nekem. De éjszakálmomban szerelmes lettem bele. És a döbbenet az, hogy az álmok voltak valóságos. A nappal voltak hihetetlen viszonyok. Ott szoktam rá bagózásra, és egyik alkalommal, mikor beesett egy kormos gyufaszál, amivel tüzet adott a smasszer, azzal a gyufaszára oda rajzoltam a falra